2021-ben az Alfa Romeo az egyik kezével ad, a másik kezével elvesz. Mondom ezt konkrétan a színekre, ugyanis idén elveszítettük az egyik legkedvesebb színünket, ami a kompetíción ered, viszont cserébe érkezett egy Montreal Verde fényezés, ami valami brutálisan jól néz ki. Nekem most ez az egyik kedvencem az okra sárga mellett, ami végre másfél év után rendelhetővé vált. Ezt még ugye az Alfa Romeo valamikor 2020 elején, február környékén mutatta be, és hát azóta várunk rá, hogy felkerüljön az árlistára, most júniustól végre rendelhető. Viszont ezekre a színekre bizony várni kell, aki ilyen színű Montreal Verdét szeretne, vagy okra sárgát, vagy bármilyen gyöngyház fényezést, az nagyjából egy ilyen 10 hónapos rendelési idővel számolhat most. Kicsit ilyen gyártási nehézségek vannak ezekkel a színekkel, de én azt gondolom, hogy megéri várni. Én Halesz vagyok, ez pedig az Alfa Amore Backstage Extra kiadása, és megmutatom nektek, milyen ez a Montreal Verde quadrifolio. A Montreal zöld szín elsőre furcsának hathat egy Alfa Romeon, de emlékeztetnélek titeket arra, hogy az elmúlt évek évtizedek modelljeihez is lehetett rendelni különböző árnyalatú zöld fényezést. A 156-oshoz, a 147-eshez is voltak szép zöld árnyalatok, de például a 164-eshez vagy a 145-öshöz is. Az Alfa Romeo most ezzel a brutálisan szép zöld színnel, valamint az okrasárga, illetve az etnapiros fényezéssel is a történelmi modelleket idézte meg. A Montreal Verde fényezés nevét az 1967-ben bemutatott Alfa Montrealról kapta. Ez a zöld szín csak és kizárólag a quadrifolióhoz rendelhető, meg persze a GTA-hoz. Az okra sárgát viszont a Veloce TI-hez, míg az Etna pirosat a sima Veloce-hoz is megrendelhetjük. A három szín mellett még egy ideig rendelhető gyöngyházfehér színben is az autó, de hamarosan ez az opció megszűnik. A zöld, a sárga és a piros gyöngyház színek listára egyébként 1.010.000 forint. Ha már az áraknál tartunk, gyorsan elmondom, mi mennyibe kerül most egy quadrifoliónál. A csúcsmodell alapára 26.790.000 forint, de néhány extra hozzárendelésével gyorsan átléphetjük a 30 milliót. A karbonkerámia fékek felára 2.920.000 forint, a fényezetlen karbontető 800.000 forintba kerül, a karbon sportülések pedig 1.400.000 forintba. Úgy tudjuk, hamarosan újabb áremelés várható. Én már csináltam tesztet a quadrifolióról, ezt belinkelem nektek a videó leírásába. De talán az lesz a legjobb, ha maga a tulajdonos meséli el, hogy milyen is ez az autó a mindennapok során. Itt van velem Szabó Feri, Romeo van, az Amoréról így ismerhetitek. Úgy merted ezt a színt választani, hogyha jól tudom, hogy ugye nem láttad élőben. Nem. Hát ugye nem is nagyon lehetett volna rá lehetőség. Hát ugye ilyen olasz tesztautók voltak, de nem hiszem, hogy Magyarországon volt előtte ilyen nem autó. Nem volt. De akkor nem bántad meg a bátorságodat? Nem, egyáltalán nem. Hát ugye néztem róla rengeteg képet, videót, ugye mindegyiken máshogy nézett ki, és tudtam, hogy biztos, hogy nem adja úgy vissza, úgyhogy gondoltam, hogy próbáljuk meg, mert egyébként meg így a promós videókon tetszett nagyon, amit mutatott, és végül nagyon sokat gondolkoztam előtte, hogy vajon tényleg mihez fog hasonlítani, hogy fog kinézni ez az autó. Így nézegettem más zöld autókat is, és akkor így képek alapján próbáltam belőle, hogy talán ehhez hasonlít ahhoz. Amikor megjött, akkor láttam, hogy ez egyikhez, ez teljesen egyedi. Nagyon, akkor így nagyon élőbe beváltotta azt, amit váltál tőle. Nagyon. Tényleg egy ilyen anekdota, vagy hogy mondjam, mindig kérdezték tőlem előtte, hogy jó, zöld autót veszel, de milyen zöld lesz? Fűzöld, vagy milyen? És akkor így nem is tudtam megfogalmazni, mondom, talán smaragdzöld, de megnéztem, hogy a smaragdzöld sem egészen ilyen, és amikor meglett az autó, az egyik kolléganőm így meglátta, és így kapásból mondta, hogy hát ez olyan Szent János bogárzöld. És akkor így a homlokomra csaptam, hogy tényleg, hát én meg sem tudtam volna fogalmazni, hogy mi a szín, és akkor van, amikhez nők kellenek, hogy ránéz és kapásból mondja a színt. És tényleg, ha már így mondod, hogy utcaembere vagy nem tudom, kolléganőd, mennyire fordulnak meg utána, mennyire feltűnő? Nyilván nekem nem kérdés, mert nagyon az, de hogy tudnád érzékeltetni, hogy amikor mész vele így Budapesten vagy bárhol, akkor persze, nézik. Dugóban állunk, akkor látom, hogy így az ablakból nézik át, nézik a féket is, ugye a nagy piros fék alatt, akkor van, hogy így lehúzzák az ablakot, azt akkor így kérdeznek róla, ha benzinkútnál megállok, akkor biztosan, tehát feltűnő. Alapjában véve a Q az abszolút, meg hát a Giulia szerintem még én is a kis alapmodellemmel is odajönnek és beszélgetni akarnak róla, úgyhogy el bírom képzelni. Persze, meg hát ugye eleve Q-t nem is sokat látni, még sokkal
akár ritkábbnak gondolt autókat is többször látok szembe jönni Budapesten, mint akár Giulia Q-t. Giuliát mondjuk szoktam látni, Q-t az nagyon elvétve, és akkor meg is szoktak kérdezni, hogy ez milyen autó? És mi egyébként az első kérdés az, hogy milyen autó? Tehát, hogy így ennyire hát, rácsodálkoznak? Sokszor egyébként megkérdezik, hogy ez tuningoltam? És mondtam, hogy nem, ezt is kérdezik többen. Meg többen azt kérdezték, hogy ez a GTA? Pont a színe miatt, mert ugye, és akkor mondtam, hogy hát nem, de ez csak a Q. Csak a Q, igen. Most már van nagyjából benne 2000 kilométer, ugye? Igen, egy kicsit több is. És mik az első tapasztalatok? Hogy érzed? Nézd, imádom. Tehát annyira nem hasonlítható más autóhoz, hogy szerintem nehéz is lenne ezt így szóban átadni, így kicsit átérzem ilyenkor az autós újságíróknak a dilemmáját, hogy beleülnek, vezetik, és próbáld meg elmagyarázni olyan embereknek, akiknek nincs ilyen tapasztalata, amihez tudnák hasonlítani. Hát ugye eleve az, hogy adsz egy tehát gázt lenyomod, és akkor körülbelül akárhol vagy, akár még sebességben, így szalad fel a fordulatszámmérő, tehát nincs az, hogy mondjuk érzed, hogy egy autóval mész 100-al, és akkor elkezded nyomni a gázt, és akkor már úgy erőlködik, így szépen lassan tolja fel. Mindenhol megindul, egyszerűen a kanyarokban úgy fekszik, meg hogy úgy mondjam, egy kicsit ilyen neccesebb manővereket is olyan magabiztossággal hajt végre, hogy azt kérdezték tőlem, hogy nem érzem-e veszélybe magam benne, hogy ilyen erős. És pont, hogy inkább sokkal nagyobb biztonságban érzem magam, mert ugye ez ilyenre tempókra, ilyen kanyarvételekre lett tervezve az autó, és nagyon magabiztosan old meg minden manővert. És a mindennapi használat során okoz-e bármiben hátrányt? Nyilván jobban oda kell figyelni, hogy alacsony. Hát ugye nekem szélesek a kerekek. Végülis nekem nem egy napi használós autó, tehát én nagyobb utakra szoktam elővenni, ha ide jövök Budapestre, ugye vidéken élek. Tulajdonképpen nem, hát biztos, hogy jobban kell figyelni mondjuk nyomvájuknál, hogy vagy ilyen fekvőrendőröknél, hogy ne érjen oda az alja. Pont most nem is tudom, most akartam alánézni a carbon splitternek, hogy vajon sikerült-e már összehorzsolni, mert arra nagyon vigyáztam, és még 1000 kilométernél egy karc nem volt rajta. Azóta nem is néztem. Hát ugye, ami még necces, az, hogy nagyon kiáll ez a küszöbe, ugye ez egy ilyen carbon penge. Ez pont azt nézem, hogy lehet, hogy kintebb van a kerék, úgyhogy ha ráállok nagyon egy útszélén a patkára, lehet, hogy ezt előbb horzsolom rá, mint a felniket. Aha. De egyébként nem igazán problémás. Hát annyi, hogy ugye szűk helyeken, pont az ilyen magas patkákon ott azért óvatosan manőver. Ezek, ugye az autónak lehet, hogy érzed a szélét, vagy úgy gondolod, hogy érzed, de egy ilyen autónál nem biztos, hogy megkockáztatod, hogy vagy jól érzem, vagy nem. Hát igen, meg ugye a hátsó kerekek azért jóval kijebb vannak, mint az elsők. Igen, igen. Arra sem állt figyelni. Igen. De hát valamit valamiért. Hát egyébként nekem ez egy teljesen elfogadható kompromisszum, tehát amit ad, az sokkal több, mint amennyit. Emiatt figyelni kell. Azt is beszéltük, hogy azért már csak a fényezés miatt, meg már csak azért meg különleges autó, próbálsz rá figyelni, meg óvni, és kapott egy kerámia bevonatot, meg fóliát is, ugye az eleje? Igen, igen, igen. Hát itt ugye a homlok felületét, ami ugye kavicsot kaphat, hogyha mondjuk valakit követek, vagy a bogarakat menet közben, ahova csapódnak, ugye ezek a kemény kitimpáncéllal, az teljesen itt le van fóliázva az egész eleje, a lámpák, mindenféle, a gépháztető, első sárvédők, tükörházak, még az áoszlop is. Aha. Szóval, sőt, én még lefóliáztattam pont a küszöböket is, így kiállnak, ezek biztos, hogy kapni fognak követ az első keréktől, meg én is, hát olyan nagy a küszöb, hogy mindig, amikor beszállok, így akaratlanul is, de végighúzom rajta a lábam. Tehát próbálom mindig elemelni, de nem mindig sikerül. Ja. Tehát amiatt is. Hát meg ugye még a kulcs, vagyis a kilincsfészkek kaptak, ugye nem tudom, hogy aki már ilyen kilincseket látott, az mondjuk egy 10 éves vagy több mint 10 éves autón, az tudja, hogy ahogy mindig nyúl az ember, azért akaratlan, és végighúzza a körmeit ott a kilincsfészken, és az nagyon csúnya tud lenni mondjuk már 10 év után. Ugye az is,
Meg még a bepakoló nyílást, ugye ott is, hogyha valami úgy van, akkor ne karcolja meg. A többi rész az pedig kerámia bevonatot kapott. Az pedig, hát nem egy fizikai, inkább egy kémiai védelem, de így mondjuk ott merem hagyni az utcán egy fa alatt, mert hogyha éppen madárürüléket kap, akkor csak gyorsan elmegyek a mosóba, ha ioncserélt vízzel lecsapatom, és semmi probléma. Tök jó. Biztos, hogy sokan meg fogják kérdezni kommentbe, úgyhogy megteszem inkább én. Tervezel erre pályanapra menni, kicsit kipróbálni a határait? Igen, tehát egyszer azért, vagy egyszer-kétszer mindenképpen el akarok menni. Alapvetően azért nem pályázós autónak vettem. Sokan a kerámia fékek miatt kérdezik ezt. Alapvetően, aki tényleg masszívan pályán használja az autókat, az azért nem kerámia féket használ, hanem akkor inkább spécib vas, vastárcsákat, meg betéteket. De igen, tehát ez a kerámia fék azért jobban bírja sokkal, mint a gyári vasfék. És akár pályára is egy néha megszalasztani jó, vagy nem fogy el, hogyha lendülettel akarsz lejönni a mátrából. Egyébként nagyon, hogy is mondjam, vicces, vagy hát ugye van a használati utasításhoz egy külön Q kiegészítés, és abban írnak a kerámia fékekről is. Azt írja, hogy ha rendesen be akarja melegíteni a fékeket, akkor először 9-szer fékezzen 130-30 km/h, legalább 0,7 G lassulással, ezután pedig még 3-szor 200-ról fékezzen le 30 km/h, 1,1 G-s lassulással, ami ugye a satúfék, és akkor üzemmeleg a fék. Mondom, köszi! Azt szép, mondjuk ezt így egy pályanap előtt nem tudom elképzelni, hogy erre van-e idő meg hely. Amikor van öt köröt fölmenni a mondjuk igen. A Hungaroringen és menni. Hát nem tudom, lehet, hogy tényleg úgymond a gyárilag garantált fékerőt akkor hozza elő, vagy ilyesmi, de ez teljesen életszerűtlen, hogy így még nem hogy közúton, de még ha pályára viszed, akkor is hát mész öt kört, nyilván ráfékezel sokat. Egyébként ugye ki tudod rakni a központi kijelzőre ezt a fékhőmérséklet visszajelzőt, hogyha már egy 150-ről egy ilyen elég nagyot fékeztem, mondjuk ilyen 50 alá, akkor már azért normál hőmérsékletűnek írta a fékeket. Ugye 3 fokozat van, hideg, normál, meg meleg, vagy forró. És egyébként ilyen normál városi használat során milyenek ezek a fékek? Mit tapasztalsz? Teljesen jó, tehát nem érzek olyasmit, hogy hú, hát ez most nem jó, mert most hideg, vagy ilyesmi. Teljesen jól működnek. Igazából akkor lenne összehasonlítási alapom, hogyha ismerném a vasfékes kút, vagy akár csak Giuliát. Igazából ami nekem újdonság volt azokhoz az autókhoz képest, amiket vezettem, az ennek az egész fékpedál érzete. De szerintem ugye, mivel ez egy ilyen brake-by-wire fék, nem hiszem, hogy konkrétan a fékhez van köze, hanem inkább az, hogy ez hogy van beállítva a pedál. Hát az alap Giulia és máshogy fékez, mint egy átlag autó. Igen. Az tény. Tehát, hogy igazából használható. Teljesen. Annyi, hogy tényleg amikor megmosom és tiszta víz, és akkor nagyon lassan ugye szűk a garázsom és gurulgatok be, akkor hallom nyikorogni. Mert mondták azt, hogy hú, hidegen nyikorog a kerámiafék, nem. Aha. Egyedül akkor tényleg, amikor vizes, és tényleg nagyon lassan csúsztatom mosás után be a garázsba, akkor szoktam hallani nyikorogni. Aha. Hát én nagyon sok boldog kilométert kívánok az autóhoz, és lássuk minél több alfás találkozón, és ezúttal is köszönöm, hogy Alfa Citybe elhoztad, szerintem nagyon, nagyon sok ember most látott először ilyet, igen. Így mondjuk azt, hogy Kelet-Európában egészen biztos igen, vagyok. Igen, ez egy kalandos út volt, azt tudom jól, de igen, megoldottuk igen. Azért. Azt majd kommentben elmeséljük, hogyha valaki kíváncsi rá, az nem a videóhoz tartozik szerintem. Úgyhogy várunk szeretettel a többi találkozón, mutasd meg minél több embernek, mert ez szerintem így is nagyon nagy élmény. Köszönöm szépen. Én köszönöm. Úgyhogy találkozni fogunk még. Oké.